Sziasztok! Na, főzök egy kis húslevest, de nem ezt akartam mondani. Csak így gondoltam, sztorizgatok egy picit. Mert pont néztem valakinek a csatornáját. Van ez a youtuber Zoltán, nem tudom, hallottatok-e róla. És nagyon jó videókat tesz föl mindenféle betegségekkel. Ugye nekem van ez a gerincsérv. És azon gondolkodtam el, miközben így hallgattam még az értisztítással kapcsolatban videóját. Ez azért van, nem azért, hogy szexizzek, az a távol áll tőle, mint hagyjuk, mert nyomja az ideget a vállamba ez a szar, és akkor inkább lehúztam. Na, de a lényeg, hogy van ez a csákó, ez a youtuber Zoltán, és olyan jó, érthető videói vannak, ami tényleg egy segítségnyújtás lehet embereknek, így betegségekkel kapcsolatban, és olyan jó látni ilyen embereket, és tudjátok, mi tetszik benne? Az ilyen hozzá hasonló emberek, hogy ilyen egyszerű, hogy ilyen igazi, normális, józan, parasztész van neki, nem spilázza túl, nem játsza az eszét, nem csinál nagy körítést a videóihoz, hogy ő most magát futtassa. Nyilván ez azoknál szükséges, akik nem érdekből, tehát pénzért gondolom nekik, hogy meggazdagodjanak, mindegy, nem is ez a lényeg, de hogy arra jöttem rá, már nem most, hogy nekem már így egy idő után hány ingerem volt ettől az egész ilyen spiri világtól, meg a megmondó emberektől. Nyilván amíg kell, és amíg ott kellett, hogy legyen az életembe, addig rácuppantam én is, de hogy mégiscsak azt kell, hogy mondjam, és senki ellen nem beszélek, mert a spiri videók is, meg ezek a megmondó emberek is, azért volt nagyon sok videójuk, ami segített egy-egy mondattal, és a lényeg, hogy mégiscsak az egyszerű emberek vonzanak jobban, tehát hogy így beszélgetünk emberekkel, és akkor az ő történetük, és elég szomorú, hogy nekem is itt van ez a gerinc, meg nyaki, meg mit tudom én, milyen sérv, vagy van, vagy nincs, mit tudom én, mert ugye nem küldtek erre Merire. Azt mondtam, hogy november 25-ére vagyok beírva az Orfiban, mindegy, hagyjuk, de hogy mégiscsak a hétköznapi emberek segítettek a sztoriukkal nagyon sok esetben, ugye ők is átmentek ilyen hasonló helyzeteken, és most is bementem itt a Spárba, és a kiszolgáló hölgy, a pultos csaj, a húspultnál kérdezte, mi a bajom, miért nem tudom elvenni, csak hogy nehezen tudtam elvenni a húst a csontleveshez. Hát mondtam, hogy van ez a szarság, és hát alig tudok fogni, meg fölemelni a karom, és hogy neki is most ilyen problémákkal megy orvoshoz, és akkor már ment az információcsere, tök jó beszélgetni emberekkel, és nem is tudhatod, hogy éppen a Jóisten kit küld hozzád, aki tud esetleg valamiben segíteni, de nyilván minden eset más, és az ember menjen el orvoshoz, és nézesse meg magát. Nekem túl sok mindenben nem segítettek, nekem az ismerőseim tanácsokkal, amiben egy-két dologban tudtak segíteni, és csak ennyit akartam igazából, hogy tényleg így vannak, akik így még küldözgetnek dolgokat, meg ilyen, nem tudom milyen megmondó emberekről, hogy egy idő után csak lecuppan róluk az ember, mert már unalmas, nekem már minden, a kollektív tudat, a tudatalatti, meg a tudatfeletti, a 4D, 5D, 6D, 8D, attól függetlenül, hogy ezek vannak és létező dolgok, de egy idő után már az ember nem fárad bele, hogy ezeket hallgassa éjjel-nappal, és nem azokról beszélek, akik még most találnak oda bizonyos kifejezésekhez, vagy ilyen segítő spiri emberekhez. Nem tudom, én becsömöllöttem egy idő után, és akkor döntöttem úgy, ez nem ma volt, meg nem tegnap, hogy maradok az egyszerű hétköznapi emberek mellett, akik jókedvűek, akik feltöltenek, vagy egymást töltjük, és jól érezzük magunkat egymással, megosszuk egymással a sztoriainkat, és esküszöm többet segítettek, akik körülöttem voltak még ebben a betegségben is. Most voltam az orvosnál amúgy, már csak azért is visszamentem a körzetihez, hogy elmondjam, hogy semmire nem haladtunk, én adtam esélyt az orvosoknak, de hogy nyilván normálisan mondtam, hogy ne haragudjon, hát
ezért nem járok én orvoshoz, és hát nyilván fölteszik a kezüket, most mit tud csinálni egy körzeti orvos azon kívül, hogy megírja neked a beutalót valahova, vagy valami gyógyszert fölír, semmit, ő is föltette a kezét, mert nem tehetett mást. De hát, hogy hiány, mondta, menjek be Budára, a centrumba, és majd ott 100 000-ekért majd magán, hát mondom, hagyjon már. Mondom, doktor úr, tudjuk, hogy arról szól a történet, hogy az embereket belekényszerítik a fizetős rendszerbe, és hogy akinek vannak 100 000 orvosokra, az lehet, hogy megúszza, aki nincs, meg majd beledöglik. Aztán mind a ketten ott hallgattak, az asszisztensnővel együtt, de vettem a bátorságot, képzeljétek el, hogy a könyvet elvigyem magammal, az Oltatni vagy nem oltatni című könyvet, mert annak idején, mikor átjelentkeztem ehhez az orvoshoz, megkérdezte tőlem, hogy be vagyok-e oltva, hát mondom, nem hűltem meg, hát mondom, én szeretnék még élni, és hogy akkor nem vitáztunk, csak ő elmondta, hogy hát ez milyen felelőtlen dolog, és hogy hát ez már mikor volt, nem most volt, és hogy hány ember halt meg ebbe a Covid-ba, mondom, doktor úr, mert hogy mondtam neki, hogy én a covidosokat simán ölelgettem, puszilgattam nyilván, amikor már tudtam, hogy miről van szó, és nekem semmi bajom nem lett, és hogy én ezt neki nem mondjam, mert hogy ő meg hány beteget ott a kórházba életveszélyes állapotban voltak, mondom, doktor úr, nem attól volt szerintem, ez az én véleményem. Na és akkor eltelt nem tudom mennyi idő már azóta, egy év, és akkor visszamentem most ugye ezekkel a hülyeségeimmel, és a lényeg, hogy mondtam neki, hogy emlékszik rám, hogy én voltam az, aki mondom, gondoltam magamban, úgysem emlékszik, de emlékezett, és mondom, én mondtam önnek, hogy ez nem a Covid volt, és akkor megmutattam neki azt a könyvet, és tudjátok, az van, hogy azok az emberek, akik ezt a cuccot és mindenkit is beleértve az asszisztensekkel egyetemben, mert ők is ebbe partnerek voltak, benne voltak, ahhoz, hogy egy ilyen könyvet elolvassanak, ahhoz bátorság kell. Mert ez a könyv szembesíti azzal őket, amit tettek, hogy konkrétan népírtás történt. Bár azt nem gondolom, nyilván nem direkt csinálták. Itt, jaj, bejöhetsz ide, Krisztián. Hol a rongy? Hol a konyharuha? Ja, az oda. Nyilván nem direkt csinálták, hanem hát nem voltak elég tájékozottak, és hát kimosták az agyukat nekik, mondjuk ki őszintén. És a lényeg, hogy aki ezt elolvassa, hogyha utána tud még aludni, hogy ő mit tett, még hogyha nem is direkt szándékosan tette, hogy a Covid intézkedések ölték meg az embereket, meg tették beteggé őket, hát ahhoz bátorság kell szerintem. Úgyhogy hát jó, mondta, hogy hát igen, majd utána néz, meg mit tudom én, de látszódott, hogy hát úgy húzza a száját. Na, hagyjuk már. Hát, hogyha te még nyilván nem tudatosan, de ártottál valakinek, akkor nem akarod tudni, hogy mivel ártottál, és utána kijavítani. Úgyhogy szerintem nem sokára el fog jönni az az időszak, mert hogy eddig úgy mentünk orvosokhoz, hogy mi kell, babám, gyere, dobd ki. Mi kell, Alma? Hogy lehajtott fejjel és megkunyászkodva, mert félünk attól, hogy mit csinálnak velünk az egészségügyi rendszerbe, és lekezelően, bunkón bánnak a legtöbb emberrel, és ők az orvosok, meg az asszisztensek, meg akik fehér köppenyben ülnek, nagyon sokszor fáj, Krisztián. Nagyon sokszor tapasztaltam ilyet, és nagyon sok ismerősöm panaszkodik ilyen sztorikkal kapcsolatban, hogy bántak velük, de mikor majd ezek kiderülnek, mert adok még ennek 2 évet, hogy elinduljanak a peres ügyek, bár lehet, hogy már elindultak, hogy itt mi történt, mit csináltak velünk, mert most eddig meghajolunk, és a diploma előtt, meg a fehér köpönye előtt, és összeszarjuk magunkat, ha orvos látunk, mert hát ugye az életüket a kezünkbe tesszük, meg hogy egyáltalán normálisan szóljanak hozzád, nem úgy, mint egy lábtörlővel, úgy beszélnek veled magaslóról. Na majd el fog jönni az az idő, nekem a Jóisten, vagy akárki azt sugallta, hogy utolsókból lesznek az elsőkből az utolsók, majd eljön az az időszak, szerintem nem sokára, hogy lesütött szemmel fognak ezek az orvosok közlekedni, meg mindenki, aki az egészségügyben úgy bánt emberekkel, mint a kutyával, és egyáltalán nem érdekli őket
némelyik már csak ott úgy van, hogy megkapja a fizetését, hogy ők tényleg neked segítsenek lelkiismeretesen. Úgyhogy eljön az az idő, mikor fordul a kocka, és szégyen lesz orvosnak lenni, meg egészségügyi dolgozónak, és nem azokról beszélek, akik még hallok ilyen egy-egy-két történetet, akik tényleg lelkiismeretesen, és már megkérdezik, hogy amúgy vannak-e lelki problémái az illetőnek. Úgyhogy érdekes volt, mert mondom, hát én beviszem, hát most mi bajom lehet, megmutatom, úgyhogy érdekes volt a feje, és ezt most nem rossz indulatból mondom, mert nem ártott nekem, de na, úgyhogy el fog jönni ez az időszak, nem is olyan sokára, hogy minden, akik előtt itt meghajoltunk, és akkor majd ők mentenek meg minket, rá fognak jönni elég sokan szerintem, hogy magunkat kell, hogy meggyógyítsuk, és nagyon már nem bízhatunk ebben az egészségügyben. Most per pillanat nekem sincs más választásom, el kell, hogy fogadjam, ami történik, hogy nem véletlenül történik, és elkezdtem minden nézni, inkább ilyen normális embereket, akik hétköznapi emberek, de ez azt hiszem egy katonatiszt volt, de nagyon sok mindenen átmentek, és nyilván szedtek hozzá elegendő tudást, hogy ezt átadják jó szívből az embereknek, és bizony majd a rendszer rá fog minket szerintem kényszeríteni, hogy magunkat elkezdjük gyógyítani, úgyhogy hát én is csinálom ezt az életmódváltást, meg a kis lelkemet is. Majd lesz íze. Na, úgyhogy ennyit szerettem volna, más nem volt az eszemben. Hát csak így unatkoztam, gondoltam, így ezeket elmondom, mert jó érzés azokat az embereket szerintem ajánlani, akik tényleg tudnak ténylegesen embereknek segíteni. Nem teszek most paradicsomot. Ja, hoztál? Hoztam. Akkor tegyél bele egyet, azért hogy baja nem lesz. Na, ennyit akartam. Azt hiszem, igen, YouTuber Zoltán a neve, ajánlom őt szeretettel a figyelmetekbe, és majd mindenki eldönti, hogy követi, nem követi, és még vannak ilyenek. Ez a kertből van. Jó van, azt nem. Akkor ezt ne tedd bele, ezt majd melyiket? megesszük. Nem, hozd ide azt a műparadicsomot. Jó, úgyhogy nekem sokat segítenek a videói is. Én most szófogadó leszek, most meg. Én most be fogom tartani, amiket mond, értisztítás, ugye derék problémák, csinálom, aztán majd meglátjuk. De inkább hallgatok egy ilyen emberre, vagy követem őt, mint hogy most menjek orvosokhoz, és látjátok, hogy nem kell szívem. De minek? Hát mert és látjátok, hogy nem jutottam semmire vele. Ennyi. Na, sziasztok, hello!